Na hello, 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 sziasztok, Catigern vagyok, és ez itt a Bohemian Killing című játék, mint azt látjátok. Az a baj, nem tudom mennyire hangos a zene, mert nekem kurva hangos. Úristen. De nektek nem tudom milyen hangos. Nagyon hangos? Ezt majd valaki nagyon megköszönném, addig el sem fogom ízleni a játékot. Amíg valaki nem mondja meg. No. A játék igazából, most hogy csak telefonon elindítottam, azért voltam közbe. Nagyon érdekes egy játék, gyerekek. Ez a Bohemian Killing. Ugyanis az van benne, hogy elvileg... New game, oké. Tehát, hogy ez a döntéseim múlik, ugye hát sok ilyen játékot játszottunk már, de itt nem a sztorit változtatjuk meg, hanem ott is van, le is van írva, hogy nem sztorit csinálunk, hanem hazudunk. És a hazugságaink döntik el, hogy megmenekülünk-e vagy nem. Na, az alapkoncepció, azt elmondom, hogy egy gyilkosság történt, lecsuknak minket, és a tárgyalóteremben vagyunk, és minden visszaemlékezésünket játsszuk majd mi, és ott, amit csinálunk, az attól dől el, hogy majd minket felmentenek, halálra ítélnek, bolondok leszünk, vagy nem. Tehát mindent eldönthetünk elvileg. Bebizonyíthatjuk, tehát mindent bebizonyíthatunk. És igen, nyilván beléptem már a játékba. Tudjuk nézni az időt. Igen. Hello Zetok úr, remélem tényleg jó a hang, de most kell ezt megmondanod. Itt van egy ilyen tőrünk. Amivel tudunk is szúrni, igen. Ezt a jelenetet már láttam amúgy, gyerekek. Tehát eléptem, igen. Itt írja, hogy bizonyos tárgyak, ez is nagyon érdekes, hogy az idő elvileg ugyanúgy megy, mint a való életbe. És például itt van ezt, hogy olvasok a könyvet, az 15 perc eltelik. Igen. Jó. És ide kell bejönnünk. De már véresek a kezek. Hoppá. Lehet nem is megyünk a gyilkosok. Hopp. Most is jó, jól van. Skippeljük a dialogokat, vagyis skippelhetjük, mi nem fogjuk skippelni, ugye? Na igen. Ez egy nagyon érdekes jelenet. Ezt már én láttam, mondom, idáig léptem be, utána egy kicsit mentem előre. Ez maga a gyilkosság, ugye, ami megtörténik a játékban, és amit majd kinyomozunk. Ez egy nagyon érdekes döntés, vagy nem is döntés, hanem... Most már egy picit beszélek, bazd meg. Na. Ezt amikor először láttam, bazd meg, hogy kill her. Hát baszod, mondom. Hát öljük meg. Szerintem a zene az kurva jó. Nagyon fasza. Jaj. És hát igen, Bohemian Killing. Monsieur Eaton. Ez már bíró. Monsieur Eaton. Igen, Eatonök vagyunk. Eaton, azok mi vagyunk. Palais de Justice-ba vagyunk. Hello, Dorina. Köszöntök mindenkit, aki majd vissza fogja nézni. Szerintem érdemes ezt a játékot. Vagy engem nagyon izgat, hogy... Monsieur Eaton, I'm talking to you. Igen. I'm sorry, Mr. President, I was thinking. Do you Ezt én understand mondom, the aha. indictment? Sorry, but I have to ask the prosecutor to repeat. Monsieur Eaton, do you consider it to be a joke? You're charged with a serious crime. Please stay focused. Monsieur Prosecutor, please continue. As I said,
I accuse Alfred Eaton of murder. Igen, hogy azzal vádolnak minket, mi mondjuk Alfred Eaton, hogy megöltük Mary Capetet. Alfred Eaton was at the theatrical premiere of Prométhée, Vol du Feu, which took place at Igen, Catigern. itt voltunk ezen, úgy látszik. Ezt operán voltunk. Jó, ezt eddig értem. The accused left at about 8:30 p.m. before the end of the banquet. A banket előtt leléptünk elvileg. És 9:25-kor béreltünk egy szobát a Kaukázus hotelban. It was in that room that approximately at 11:16 p.m. És 11:16-kor hajlott meg a csaj. Értem. Nem fog érdekelni a Dorina. And at about 10:05 p.m. he entered his apartment in the company of Marie Capet, or let her in. It results from the fingerprint analysis. It did not show the victim's fingerprints on the outer side of the door, only on the inner. Csak bent volt úgy lenyomata a meggyilkolókat. By means of deception or threats, led the victim to his secret workshop, which is located on the first floor of his apartment. The police report did not indicate Muszáj meghallgatnunk, gyerekem, ez az egész koncepció, tehát ezzel vádolnak minket. Én ugye ügyvéd szeretnék lenni, szóval... probably wanted to test on Marie Capet the prototype of a torture machine. Torture machine. Valami kínzógépet akart letesztelni. Mi? Hello Max 9, köszöntök mindenkit közbe. When Marie Capet realized what the accused intended to do, she grabbed a metal rod lying in the room and hit the accused on the head, which caused a real threat to his life and, according to doctors, may have caused unconsciousness. De buzi hangja ugye csávónak. The fingerprints of Marie Capet's left hand were Ez nem horror, elvileg ez egy ilyen dráma, thriller. Minket vádolnak egy gyilkossággal, és... olyan, mint egy ilyen döntéseken alapuló játék. Csak itt lehet, hogy a végén elítélnek minket, vagy felmentenek. Tehát minden megtörténhet, elvileg. Úgy értem, hogy lehet, hogy játszhatunk bolondot is. She was stressed and in a hurry. This was confirmed by her numerous fingerprints secured on the igen, azt értem, hogy bazeg a csajnak csak belül volt ugyanaz, fantasztikus, igen. Then Marie Capet ran into a nearby hotel, the Caucasus. It was the same hotel in which the accused rented a room. Igen, és ugye, hogy átfutott, mert ez mellettől történt, értem. Hogy a csajt azt kínozta valaki. És átfutott a Kaukázusban, mi béreltünk elvileg szobát. When the clerk went to get some water to calm Marie Capet, she disappeared. The next day, on the 18th of October, about 8:32 a.m., a maid found her body in a room rented by Alfred Eaton. It was covered with numerous fingerprints of the victim and of the accused, and had traces of the victim's blood. Tehát minket megtaláltak úgy, hogy tele volt a mi lenyomtunk tele volt a nő testén, meg vér is volt rajtunk, meg minden. És várunk volt egy kard, ami 14 cm hosszú volt. Ott van, ugye azzal öltük meg a legelején a csajt. Marie Capet's unwashed blood stains were still present on it, as well as the fingerprints of the accused. The accused is also charged by the testimony. Keci, sokáig beszélnénk, már azért elegem van. Ezt nem néztem még az előbb, ezt tovább nyomtam nyilván. Csak le akartam tesztelni, hogy egyáltalán megy a gépen. The witness testified that the clothing of the accused was stained with blood. Unfortunately, the said clothes were not found. Ó, a ruhát nem találtuk meg. Azt nem találták meg. At the time of committing the alleged crime, the accused was sane, which means he acted consciously. Igen. For committed crimes, the accused shall be liable to life imprisonment or the death penalty.
Ó, még Has halált the is akar, accused anyát. finally understood the indictment? Megértettem, bassz meg. Does the accused plead guilty to the charges against him? Non, Monsieur le Président. Does the accused want to provide explanations? Oui, Monsieur le Président. Ó, Monsieur magyarázatot le adunk, Président, igen. could I ask you for some conversation time with my client? Of course. I just wish it would not take too much time. We've already wasted too much of it. Monsieur Eaton, please note that you can look through evidence at any moment. It is available by pressing tab. I will show the defense evidence to the Azt court mondja, at nyomja the meg a time of tabot. your uncovering during the testimony. Igen. It might surprise the prosecutor. If necessary, you can recall the string of events according to the prosecution by pressing the Q key. Rikor... Will you need my help during testimony? I will give you my advice and remind you of important Jó, facts. most magyarázza el nyilván, mit kell ugye csinálnom. Nyomok. Igen, szeretném, hogy segítsél. We are ready. Na, Monsieur mehetünk, President. csinálhatjuk. Ezek a bizonyítékok, elvileg. Igen. Oké. Ilyen sok bizonyíték van, azt a kurva. Then let's get started. Monsieur Eaton, Oh. what were you doing on October 17th, 18... Remélem nem ment el a hang, várjatok. Jó, nem ment el. Let's get started. Na, Monsieur Eaton, what were you doing mit csináltam 1894. október 17-én? 8 és 12 óra között. There was a theatrical premiere of Prométhée that day, which was sponsored by Le Feu, in which I am the lead designer. Starting at Igen. 7 p.m., I was at the premiere at the Opéra Garnier. Around 8:30 p.m., after the play, I found that I did not want to attend. Milyen játék? Ez egy döntéseken alapuló játék. Gyerekek, krimi, thriller. I said goodbye Ki kell jutnunk a shitről igazából, vagy megdöglünk, tehát mindjárt majd látjátok. I got there at about 9 p.m. Na, most kezdődik minden. És amit mostantól én fogok csinálni a játékban, elvileg úgy alakul a sztori, tehát ezt leírja, hogy még egyszer elmondom, nem a sztorit változtatom meg, hanem hazudhatok. Vagy épp az igazat bizonyítom, nem tudom én is, hogy mi történt. Nagyon érdekes hangzik szerintem. I admire the charms of Montmartre. Fú, de hangos. Nem, nektek nem hangos. Hogyha hangos, akkor egyszer is mondjátok már meg. Köszönöm. Igen, itt vagyunk. Later, I wanted to start the car and Guf. arrive. Igen, látod, minden, amit csinálok, azt úgy mondja el a csávó. Opéra Garnier, I already returned on fumes. De nem indult be a kocsi. Erre kell menni? For a moment, I do not recall that. Azt a részt nem mondhatom el. Na, igen, itt van egy Decided café. to go for an evening walk. Hány óra van? 9 óra van. Hello? Na menjünk. I knocked, but no one answered. Igen. I opened the gate. I opened the gate. Kétszer is bemondom nekik, hogy kinyitottam a kaput. Jöjjön már ez a hotel, na várjunk. For a moment, I admired the charming streets of Montmartre. Szerintem arra nem tudunk menni, azért nyilván látjátok. Igen, igen, igen. Jó, akkor menjünk. Igen, Gigi, már nem Rush B van. Menjünk be ide. I entered the nearby hotel for cases. És bementem a Kaukázus hotelba, igen. You can wash it by taking a bath or changing core. Igen. I opened the door to the phone room. Ez mi? Vegyünk egy izét. Egy paradicsomot. Enter.
Then I bought something from the vending Vettem machine. egy paradicsomot, és ezt el is mondtam a bíróságon. Igen. Then I looked through leaflets offering. I noticed an advertisement for a play sponsored by my company. The premiere had taken place a few hours Ezt mondja, before, and gondolom. that's where I spent the evening. Make a call. Beszéljünk. I spent a few minutes talking on the phone. Igen, most mennyi idő telt el? Ugye elvileg úgy telik az idő, mint ahogy valóságban, igen. Jó. Nem beszélünk még egyet. Ez kérlek szépen... I looked through the inner window into the phone room. Jimmy nem fog mindig el... Ez döntésemen alapuló játék, tehát... Én vagyok a vádlott, és... Mostam kell a nevemet. Hello? I wanted to rent a room in a hotel, but the clerk said that a room had already been rented Akartam in my bérelni egy szobát, de azt mondták, hogy volt a name. nevemen On egy the top szoba. floor and gave me a spare key. I must add that the conversation with this man was not held at about 9:25 p.m., as according to his testimony, but at a different time. Monsieur Eaton, do you claim that you did not rent that room? Oui, Monsieur le Président. But I knew it Most could ezt a not bírós, be az a bíró, ez a bíró. The name Ethan is not that common. So you tried to learn more from the clerk? Yes, however, he hid behind his professional secrecy. I knew he wouldn't tell me a thing. I do not Igen, csak itt nem a understand sztorit you. változtatom, a nő így is úgy is You live next meghal, to the hotel. hanem magamat, hogy Why kijussak did ki you a not go börtönből, vagy ne. there? Sometimes meghalok. I meet up with some girls of the Moulin Rouge and Az a baj, nagyon sok a szöveg eddig. Too much a szöveg. Did you meet Marie Capet face to face? No, Monsieur le Président, never. I understand. Please continue. Na, köszönöm. Check the I guestbook, wanted to megnézzük. check the guest book, but I couldn't do that with the clerk nearby. Várjál, tereljük már a figyelmét. Hülye vagy? Ha? I threw a coin into the fountain of the hotel lobby. Igen. I opened the elevator. Nem megyünk a liftbe. Csáó, nem tudom elterelni a figyelmét. Hallod, haver, gyere már, mutatok valamit. Gyere már, beszarsz. Next, I wanted to open the door to the restaurant. Igen, be volt but zárva, it was fasza. closed because of the late hour. Nem tudom felhívni... I wanted to Lure. learn something about that hotel room, allegedly rented by me. I dialed the front desk and Oh. asked a staff member Hopp, to check figyelj. something. I checked the guest book. Megnéztem a There was my guestbookot. surname and a signature which I recognized immediately. It was the signature of my father. Apám izéje volt. Ó! Hallod? But the game, the screen becomes black and white. It happens when a judge. Monsieur le Président, the evidence mentioned by my client has already been presented by the prosecutor. But I must add that we commissioned the handwriting expert. This is the proof marked with number 1. It states that the signature appearing in the hotel guest book really belongs to Antoine Eaton, father. Tehát az tényleg az apám izéje, aláírása Monsieur volt. Antoine Eaton will be re-examined as a witness. The hearing will És take be lesz place at hívva, the mint next tanú. trial. Hallod? Be lesz hívva az apám. Urá. Hát ez kurva jó. Az mind The óvoda, accused bazzeg. can return to his testimony. Unlok Davison, grafológi. Ó, egy bizonyíték, tessék, már megtaláltunk. Hello, haver. Nagyon fasza vagy, hogy elmentél. Nem bunk bele még egyet, hanem menjünk most a lifttel. I opened the elevator group. Hol menjünk? I took the elevator to the ground floor. Aha. I took the elevator to the Na bazd meg, az egyesre akartam. Meg kéne állnunk az egyesen. Most itt an important event is approaching. Mi?
Igen. Ez nem tudom mi. Ez az, hogy mi történt. Ja igen, és itt van az enyém, gondolom én. Ez... Jó. I opened the elevator grate. Igen. Mondom, oda kell mennem, vagy itt jobbra. De... Először elnéznék arra. Nem? Ha nézzünk már, mi van ott. Olvassunk egy újságot. I read cultural announcements. Nem tudom, miért nem lehet képes küldeni, gyerekek. Ezzel megint eltett 15 perc, amivel miért vagyunk előrébb. Már fél 12 vagy, hogy van? Fél 10 van? For a moment, I watched the rooftops Ja. of Paris through the window. Úgy nekem tetszik a játék, szerintem kurva jól néz ki. Jó, hát menjünk, itt nincs semmi. I opened the door. Oké. Várjál már! Itt töltem meg a csajt, nem? Az a szoba volt az. I tried the door handle to the hotel room, but it was closed. Why did you want to open that door? Hoppá! I'm ashamed to admit, but I forgot which room I had rented. Megkérdezte, miért azt az ajtót akartam kinyitni. És azt mondta csáó, mert ugye elfelejtettem még az enyém. Szerintem ide nem menjünk be. Mert ott volt egy gyilkosság, tehát I opened the door and entered the room. nem szeretem a franciákat. De ezek nagyon franciák. Igen, jó. Go sleep. End of testimony. Szerintem ne aludjunk. Ugye másnap jön a csaj, tehát értitek. Then I read cultural announcements. Hello, favágó! Téged még nem láttalak a csatornán, de köszöntelek. Nem tudom, hogy... voltál ám, nem biztos, ha tudod, hogy Katinak hívnak. Oké, mit lehet még csinálni? Az mi volt? There was a suitcase in the room filled with francs. I picked it up and took it with me. Monsieur Eaton, why did Hoppá. you take the suitcase with you? Ezt most miért vittem el, igen? President, there was a suitcase filled with money in the room, rented in my name. I did not see any reason not to take it. Well, please continue. Hát ez nem tudom mennyire jó, hogy... Így most olyan, mint a felbí, mire a hitmenek lennénk, tudjátok? Azt meg azt mondja, azzal indokolta meg a csávó, hogy miért vittem el a suitcase-t, bőröndöt, mert... hogy a nevemre van bérelve a szobában, de hát... Later, I tasted some Hopp! champagne from Belettünk baszva, gyerekek. Later, I tasted some Jó, champagne elég from volt. ice bucket. Into the corridor. Zuhanyozzunk le. I wanted to shave, but I cut myself with a razor. I was all covered. in Elvágtam blood. ma... Fürödjünk le akkor. I took a bath, washing away any traces of blood. Most ez mi? Most ugye lefürödtünk, lemostuk a vért. Dislike vagyok, ja, értem, favágó. Oké. Jó, hát aludjunk. Szerintem. I was tired after the banquet, so I immediately went to sleep. I was even too tired to undress. Le se vetkőztem, bassz Want meg. to testify, Monsieur Eaton? Oui, Monsieur le Président. And so I close the hearing. It is time to present your positions. Nagyon kíváncsi leszek, hogy mi van a végén, hogy lecsuknak-e vagy nem. Ez szerintem kurva érdekes. Igen? Most igen, gondoltam, hogy itt leszünk újra. The accused tried to trick himself off the responsibility. He used cunning rhetoric, trying to hide more and more of his new lies. However,
In view of the evidence presented by the prosecutor, I have no doubt that Alfred Eaton, defendant who appeared today before the court, murdered Marie Capet in A buzi csak azt mondja, hogy én öltem meg azt a csajt. Please, let the High Court not be deceived by his tearful stories about a poor gypsy from the country. Ja, mert cigány vagyok. Igen, roma vagyok. Amúgy, poor gypsy. Azért hív gypsynek, mert romák vagyunk. It was the accused who destroyed the life of a poor girl and her family with full premeditation. And what did that poor girl do to deserve such cruel fate? She was searching for a better life. Ó, van már most a csajt izéli. Nagyítja fel. In which a dangerous psychopath lived. Ja. According to the prosecution, the accused is guilty, Monsieur le Président. Therefore, Azt mondja, hogy bűnös vagyok. of Alfred Eaton, defendant who appeared today before the court, guilty of all charges against him and for imposition of the death penalty by beheading on the guillotine. Thank you. Monsieur le Président, Monsieur Prosecutor used a lot of high-flown words. Akkor korábban is hagyom a szikóba. Mi? Hallod? As to the hotel room, my client had never rented a room in the Caucasus Hotel. As we have shown during the Ez az ügyvédem, ez kemény csávó. Mondjad neki, haver! It is supported by the hotel's guest book, graphology expertise, and the testimony of Antoine Eaton. As to the alleged attempt to use the torture device on the victim, my client did not intend to use his interrogation device, which the prosecutor describes as a torture machine, neither on Marie Capet nor on anyone else. It is important to emphasize the relationship. Olvasok, gyerekek, ti is tudjátok, hogy ilyenkor be kell ömlenem a information, mert nagyon fontos, és az olyan szavakat használják, deep resentment, incompetent, anyád, hát az honnan tudja, mit jelent? My client has never met with Marie Capet in his apartment. We do not know where Madame Capet's fingerprints inside of that apartment. Nem tudjuk, honnan jött a csajnak a új lenyomata, mert az én szobámban volt. Please note, Monsieur le Président, that my client testified that he had not had the murder weapon on himself. The knife was in his secret workshop all that time. Everyone could have stolen it and then dropped it off. As for the murder, as my client testified, he did not kill Marie Capet. So, who did? As for the testimony of the neighbor who saw Alfred Eaton entering the building covered in blood, according to my client's testimony, that meeting had never taken place. So the witness made a false testimony. Aki azt mondta, hogy véresen mentem be az izébe, a hotelba, az kamu. The witness might have had a motive. Mert ugye nem voltunk véresek. Akkor valahogy véresek lehetünk, de hogy? Thank you, Monsieur le Président. Hopp, ennyi volt. De most nagyon kíváncsi vagyok. Most ez mi? Halló, lecsuktak. Ott az Eiffel torony. Mi volt? Be tudtam oda menni? Várjál. Hopp, várjál. Figyelj. Figyelj. Bazeg. Jó sok levél van, baszki. Marikő. You gypsy come. Meg... Ezek a csajnak a szüleiket elvileg megöltünk. Is the stolen money not enough? Is your wrongdoing to all these poor people not enough? You had to tear everything away from us, including our only daughter. Death to the rich.
Deep reasons? Nyomós okok? Oké. Anonymous letter. The French Gypsy Association wishes to send you support and condolences for the persecution caused by your gypsy origin. We are aware that it was the main cause of your indictment. We offer you a safe haven if you decide to leave the prison in less Mi? Azt mondja, biztosítunk magának egy biztos helyet, ha elhagyják a börtön nem hivatalosan. Tehát illegálisan lelépünk a börtönről. Megszökünk magyarul. Maybe you could use this information. Mi? Signed X. Tok menni innen, el tok szökni. Fasza. Read letter from the parents. Bassz meg. Your father and I are quite sure. Igen, az anyám meg az apám biztos, hogy nem én voltam, hát fantasztikus. We love you and we are waiting for you at home. Please leave this. Hagyjam el ezt az átkozott Párizst. Mama et papa. Mama and papa. Yes. Mi van? Papa asks P.S. I love you. Apparently You know what that means, igen. Bajba azért nem hallottam a végét. De aludjunk? Aludjunk. De azt mondom, aludjunk. Dojna, ne csinálj már ilyet. The court is ready to announce the verdict. Na, újra megyünk a fasza, akkor megint lesz. The verdict on behalf of the République Française. The court, as present, hereby finds that Alfred Eaton, accused of murdering Marie Na, most döntik el, na várjál. guilty of the charges against him, and sentences the accused to the death penalty by beheading on the Mi? guillotine. The executions will be done in Most prison. miért vagyok miért fejeznek le? Holnap lefejeznek a guillotine alatt. De most... Ez ennyi volt? Ó, ez tiszta AC, ott is ilyen volt. Ne szopas, ez kurva jól néz ki. Figyelj. És? Hello gameplay. Na, jó van. Play game, new game. Egy izé megvan. Oké. Akkor most már tudjuk, hogy mi hogy van. Egy befejezés megvolt. She should be here by now. She should be here right now, oké. Ugye én itt mentem be az előbb. Tudom, igen, tudok olvasni, fantasztikus. Na. Igen. Na álljátok, akkor jobban, sokkal jobban körül kell néznünk, mint ilyen kis hokizások. Azt hittem lesz még több lehetőségem. Oké, öljük meg. Úgy. Nekem nagyon bejön a zenéje. Monsieur Eaton, Jó. Az mikor lesz kippen a dialógot? Előbb már mindjárt. Aha, most. Tudja azért van, ugye, hogy többször végig tud játszani. Na figyeljétek. Monsieur Eaton, I'm... Igen. Yes, az is megvan. Na.
Akkor. For a moment I admired the charms. Rude McConaughey. Ugye mit csináltunk? Bementünk oda, megnyomtuk a kocsit. Most jöjjünk ide. I opened the door and Menjünk be entered ide. my building. Mi van itt? Ha? Oda... Ilyen... Okay. I noticed that my neighbor still cluttered the hallway with his old bicycle. I opened the inner door. Okay. Hát gyalogoljunk, én azt mondom. Then I Gyalogoljunk. used the stairs. I knocked, but no one answered. Senki nem válaszol. I wanted to turn off the lights in the hallway, but the switch still did not work. Közöljen. I knocked at Monsieur Brissot's door. Beszélj a Brissothoz, azt sem tudom ki az, geci. De beköszönünk Do hozzá, you mert... always visit your neighbors at such odd hours? Igen. Monsieur Brissot is the only neighbor I like. I believe with reciprocity. He goes to sleep late, and sometimes we like to argue about politics. Jó, szeretünk beszélgetni, oké. On today's France. Please, return to your testimony. Fú de creepy beszélt, geci. Igen. I opened the door to the living room. Hello, haver! Hallod? Talkoljunk vele. For a good 10 minutes, I talked to Monsieur Brissot. And again, we had an argument about la Révolution. Monsieur Brissot felt regret that in modern France, the high birth was no longer relevant. Te fasz a ház van, amúgy nézed már. That he had hired a Hallod? Ez kurva gazdag lehet. maid, know where he found the money for her salary, and did not see any effects of her work. Ó, His apartment was a mess, as usual. Wasn't that an odd thing for you? Yes, Monsieur le Président. If someone hires a servant, one can expect order. And in this apartment, there was none. Did your neighbors say anything else about the maid? Yes, I was going to say it. It turned out that it was Marie Capet, my old classmate. We grew up in the same city, and I had not known that she had moved to Paris. So you admit that you bazd knew. meg, itt van benne, hogy ismertem a csajt. Egy régi osztálytársak voltunk, akkor ezt kell kideríteni, miért jött fel hozzám. I was curious to see behind the door in the living room. Iddi. Hello, dwarf! Oké. Hallod, haver? Menj már egy kicsit arra, meg kezdj... Hallod? Nem férek el. Nem férek el, komolyan mondom. I opened the door to the living room. Oké. I was curious to see behind the door, but did not want to offend Hello, my Ader. host. Legalább gyerekek már megtaláltunk, baszki, hogy... I was curious to see behind the door, but did not want to offend my host. Itt a csaj. I knew how he is. Az nem az a csaj? Itt ezt miért nem tudom kinyitni ezt az ajtót? I opened the door to the living room of Mr. Hallod? Szólj már az asszonynak, hogy itt vagyok. Szólj már neki. I opened the door and walked out into the hallway. Hogy vagytok gyerekek így este? Most el kell élnünk, hogy ne halljunk meg. Addig fogok játszani, nem érem el. Menjünk tovább. Then I used the stairs. I knocked, but no Igen, one senki nem válaszol. answered. I opened the door and entered my apartment. És itt lakok, gecit, akkor minek béreltem hotelszobát? Mekkora hülyeség. I Oh. examined the new sculptures in my apartment. They beautifully fit the decor and the mountain. Ó, hello. Hello. Ha most horror játék lenne, félnék tőled. Itt mi van? I opened the inner door.
Itt. Then I ate some leftover oysters with a few caviar. Fú, kaviár, öcsém, hát bekaviározunk. I also drank some good wine. És beborozunk. Főzzünk. Ezután meg főzzünk. Later, I took to cooking dinner for the next day. Ez miért? Ez miért fontos? Mindegy, mi? I opened the inner De most be leszünk így baszva, nem áll? Ha? Ez így nagyon szar. Nehogy már egy üveg bortól bebasztunk. Zongorázzunk. pressed the piano key. I cannot play, but I bought the Ó, piano mire to ettem fit meg in azt a the szart? piano. Hát most hogy Then néz ez ki? I used the stairs. Igen. I opened the inner door. Itt is tudok Itt is tudok aludni. Várjatok. Change your clothes. I changed into clean clothes. Oké. Okay. Mindig nem értem, hogy... Üzéljünk a I találmányainkkal. started to work on my new cleaning machine. Takarítógép. I examined my new invention's prototype. Ez a and considered felfedezésem. what could be done. Prototípusa. Aha. Dolgozunk megint. Hány óra van? Ezek úgyse bőle semmit dolgozunk, nem? Nem tudom, ez egy nehéz játék amúgy. Úgy értem, hogy itt... Important event. 22.05. Én elvileg Mari Capéval jöttem be ide. Hallod? Ide. 22.05-kor. Még csak 9 óra van. Akkor inkább dolgozzunk. I worked on my new invention for about half an hour. Valaki kopogott. Halljátok? I used the stairs. Hol a bejárat? Jövök! I heard someone knocking at the door. Itt a I csaj! opened it, and there she was, Marie Capet. I invited Marie Capet inside. She said she remembered me from school and was curious how things turned out for me. Oké. She had been recently hired as a maid by my neighbor, Monsieur Brissot. I showed her my apartment. Megmutattam neki az apartman. Inventions. She was delighted. So I thought maybe she would be interested in my interrogation machine. I took her to my private workshop. De ne szúrjam. Adni kellene neki valamit. I turned down my prototype machine to interrogate prisoners. Then I felt a blow to my head. Mi? Ez mi volt? Most ez mi a fa? I woke up some time later. My head ached and I was all covered in blood. Ó, ez nem jó, megint meghaltunk. I turned off my prototype machine to interrogate prisoners. Figyelj, mert nem volt The nyitva. safe was open, and Capet had stolen the designs of my most important invention. Why do you think Madame Capet did it? I don't know. Mi az, hogy miért gondolom, hogy Madame Capé vitte el a csaj? Hát bassz meg, hát itt feküdtem, geci. I senki saw más a nem spare volt part itt. of My invention lying on the ground. I saw traces of my blood on it. My journal, in which I described the construction process of my interrogation machine, was on my desk. Most ez mi? Találtunk valamit? Monsieur le Président, this is the evidence marked with number 3.
It clearly shows that my client had only his best intentions during the construction of his interrogation device. According to his plan, it would be forwarded to the Köszi gameplay, remélem megosztod és hívod még a tovább barátaidat is, hogy minél többen legyünk, hiszen annál több játékot érhetünk el és játszhatunk közösen. És akár, ugye? Jó van, leszarom. Hagyjad, leszarom. Tiszta vér vagyok, az amúgy nem jó. Oké. Menj ki a rákba, vagy mit csináljak? Szerintetek csinálják még? Hogy tudnám bazdmeg bebizonyítani, hogy nem én öltem meg? Ha? Már megint áttöltöztünk. Dolgozzunk! Gyerekek, elég lesz, mert elpirulok. Dolgoztunk, ha milyen munkamániás köcsögök vagyunk, tudjátok. Csendes, vagy azt, hogy kéne bebizonyítani, hogy izék vagyunk, bolondok. Ha? Baszki, tehát elvileg... Baszki, te hangos vagy, úristen. Várjatok, várjatok. Hány óra van? Mindjárt 10 óra. Nyissuk már meg ezt a izét. Metárodot kéne találnunk. Vagy valami olyasmit, mert... Ez így nem jó. A metárod az egy... kulcs, nem? Nem is láttam, hogy ez itt... Ez tényleg úgy néz ki, mint egy izé. Amúgy. I saw a spare part of my invention lying on the ground. Ó. I saw traces of my blood on it. Várjál, akkor ez a kurva leütött engem. Hallod? Az el akarta lopni az izémet. Tényleg, akkor nem is amiatt haltunk meg, mert az a szar bekapcsolta, hanem az a kurva leütött. Nem tudok videóvágokról, nem tudok videót vágni. Szerintem ne véresen menjünk, mert... Na. Törődjünk le megint. Igen, lemossam. Oké. Menj már bazzeg át rajta, hát... Nem férsz át egy ajtón, haver. A büdös hallod, hogy megöld. Hogy kéne elérnünk? Nem tudok rájönni. Lehet, hogy most beszélnünk kellene a szomszéddal. Then I used the stair. I knocked at Monsieur Brissot's door, and he called back after some time. Igen, bemegyünk a szomszédhoz, és elmondjuk neki, hogy mi történt. Hallod, haver? Még mindig bebaszós live-ot csinálsz? Jó van. Beszélgessünk vele. Eltűnt a csaj! He said he had no knowledge whatsoever about any of this, and he regretted that she had violated the peace of the building. He let me look around her room because he thought that maybe I would find some sort of clue explaining her outrageous behavior. There was a letter tucked into Monsieur Brissot's book. The Lord Elolvasunk egy levelet. was the sender. Evidence. Président, this is the
evidence marked with number Na, találtunk már két ilyen It is a izét. letter sent by a fictitious organization to Monsieur Brissot. Jó, nem érdekel minket most ez, mert kíváncsiak mi van a végén. Murder of Money Capé. Maid found her body in room rented by. Nincs is nálunk, nem vettem fel direkt a daggert, mert ugye az a gyilkos fegyver. Szerintem amúgy az a csajnál van. Tudja, hogy nem mi öltük meg, ez kamu. I opened the door to the living room. I was curious to see Jó, behind the nincs itt door. semmi. Did not want to offend my Így host. oda nem tudunk bemenni ezt. Na jó, menjünk. Then I opened the door and left the apartment. Monsieur Eaton, you ask your neighbor about Madame Capet, you get his permission to check out her room, and then you decide not to investigate the matter? I understand your suspicion, Monsieur le Président. I had some intention, but I realized it could wait. Azt még nem mentem be a szobába, abba. Elfelejtettem. That thief before she was too far away. I was hoping to catch her up. Na bazd meg, visszatok még menni? Várjatok. I knocked at Monsieur Most visszamegyünk. and he called back after some Nálam nem lesz be a szós live. Már vizsgáljuk meg akkor azt, de szerintem már nem lehet lesz. I was curious to see behind the door, but did not want to offend my host by De knowing. én benyomtam I a opened the door izét. to the living room. Hallod, haver? Nem tudok vele semmit. Ó, baszki, mondtam, hogy elbasztam. Pedig még abban a szobában biztos van valami. Monsieur Eaton, you ask your neighbor about Madame Capet, you get his permission to check out her room, and then you decide... De hol a szobája? Nem itt, nem is itt. I understand your suspicion, Monsieur le Président. Ja, ez lenne az? Itt dolgozott a csaj, de azt szerintem az a konyha. Wait. More important was to capture that thief before she was too Vagy far away. ez az? I was hoping to catch her. Már visszajön még egyszer, geci, mert... Csak a baj van ezzel a kibaszott szomszéddal amúgy. And he called back after some time. Küldeném neki a kasszatépítől a Költözzel című számot, ugye? Oh. I Jó, opened menjünk. the door to the living room. Then I Aha. opened the door to go in Marie Capet's room. Na. Ott egy izé. Jan itt. I examined Marie Capet's read, and it was a socialist scribble of Charles Marx. Szocialista karcolás volt Marx-tól. Ez is evidence? Igen. Monsieur le Président, this is the evidence marked with number 6. It shows Madame Capet's socialist views, which could have been... Oké. Szocialista volt. There were clippings about me hanging on the wall. Rólam volt a falon izé. Access to money, my inventions, and my achievements. Ez a kurva el akarta ropni az izémet, azért öltem meg magyarul akkor. Monsieur le Président, this is the evidence marked with number 7. One can conclude that the victim is obviously Igen, obsessed miért kezdtem el with my streamelni? I opened the door to Madame Capet's. Nincs még itt valami? I opened the cabinet in the bedside table. Nincs benne semmi? Nincs. Jó. Miért kezdtem el streamelni? Nem tudom. Hát gondolkodtam rajta nagyon régóta, csak nem volt szállítógépem. Mondjuk most is gépről streamelek, de... Tehát ilyen volt akkor is. Mondom, ha nem tudok gépről streamelni, akkor nem kezdem el, és csatlakozott hozzám ugye Proton, és hát Proton mondta, hogy live volna, aztán én is csatlakoztam hozzá. Jó, menjünk. Azt mondom, menjünk. I decided to use the stairs instead of the elevator. Nem vásárolunk. Then I opened the door. Nem tudok csinálni valamit? I found a letter from the Ministère de la Justice. Igen.
Evidence. Monsieur le Président, Ez this is is the bizonyíték. evidence marked with number 2. It clearly shows that my client designed his interrogation machine. Jó, nem érdekel. Menjünk. I opened the door and walked out into the street. Most szerintem fel leszünk mentve. Én úgy érzem, hogy most megússzuk. Már most látom a sztorit, hogy mi történt. Mi van, ha bemegyök ide? Nem csinálunk bebaszós live-ot. Hopp! Most ez mi? I entered the Café de Paris cafeteria. I wanted to drink some good wine and eat a piece of cheese. A group of Parisian rabble tried to throw me out, screaming. Mi? Valaki meg akartak ölni, hogy cigány tolvaj vagyok. Beat me and threw me into the street. I was all covered in blood. Did you report this fact to police officers? No, Monsieur le Président. I decided that it was not worth losing. Nem jelentettem a rendőrnek. A second of my work is more important than the life. Viszont bazd meg, én most hazamennék lefürödni. Besides, if I had reported it, I would have done them a favor. What do you mean, Monsieur Eaton? In jail, they would have had better living conditions than those holes that they call. Azt néz, hogy követ. A radarszem. Please return. Hopp. Jó, nem megyünk haza, menjünk tovább. For a moment, I do not recall that now. Jó, na menjünk be akkor ide. Így most I véresen. opened the door and walked into the Caucasus Hotel. Így. Jó ét. Jó ét gameplay. Studio. Várjátok, csináljuk a dolgunkat. Ó, nézd, már jön egy postás. Te mit hozol, fiú? I've just received an urgent package from the Procureur de la République containing new evidence in the case. Új bizonyíték van az I ügyben. ask both the parties to get acquainted with it. It is a letter from the attorney's office from 1 week before the murder, which calls Alfred Eaton in attendance to forward the designs of the invention which he has constructed in secret from Le Feu Company. The firm acted on behalf of the president of the company, Hugo Argent. Monsieur Eaton, have you received the letter? Oui, Monsieur le Président. When did you receive it? Mikor kaptam meg ezt a levelet, amit valami Probably on the valami 12th of October. gyártó van benne leírva Exactly 1 week. találmányom a kapcsolatban. Oui, Monsieur le Président. Which designs are mentioned in this letter? Designs of my secret invention on which I was working. Jó. Prison. Miért vagyunk börtönbe? Olvassunk könyvet. Csak egy levél van. Érdekes. Most ez milyen? Akkor aludjunk. Monsieur Eaton, please hurry. The court is already in waiting. És akkor most... Bienvenue, messieurs. We are all present, so we can begin. To begin with, I inform you that Hugo Argent submitted further clarifications on the letter from the attorney's office discussed yesterday. His testimony has been attached to the evidence. Monsieur Eaton, please continue your testimony from the moment you've ended yesterday. Most a csávótól visszakaptuk a jelzést. Nagyon király. És ez még egy bizonyíték volt. Kurva jó, akkor innen folytatjuk. I opened the image. Jó, menjünk először ide. Nincs itt a csávó. Miért nincs itt a csávó?
Várjál, hogy is csináltam ezt? Telefonáltam egyet. I spent a few minutes I looked at the Amúgy követni kéne nagyon az időt, amivel én nagyon el vagyok havazva. Már 11:30 lesz, és ugye... Menjünk már fel. I opened the elevator grate. Then I took the elevator. Szerintem már nem lesz ezután live, de megyek aludni, mert holnap reggel megyek melózni 9-kor. Nem tudom, meddig fog tartani, mert nem sokáig. Aztán most már tényleg Uncharted lesz valamikor, mert... Then I opened the door. Menjünk csak be. I opened the door and entered. Kíváncsi, most itt lesz a hulla? Elvileg itt kell lennie. As I walked in, Madame Capet was standing by the desk. Itt van a csaj. From the suitcase. She didn't notice me. Hogy nem vett észre, hát vak? Vagy mi? Süket? Hallod? Vak vagy, geci? Hallod? Te kurva! Leütöttél, bazd meg. Ez tiszta buzi, komolyan mondom. I told her to return my designs. Bazzeg, egyértelmű, mi történt, most már látom. Ez a buzi ellopta az izét, találmányunkat, és ellopta pénzért. Ez nem fontos, ez nem evidence. Hogy tudnám alátámasztani? Csináljunk róla egy fotót. Mi ennyi? I drank some decent Na, fasza. champagne. Nem is tudok zuhanyozni. I went out into the corridor. Itt melózó, hát most ilyen pillanatban rendezvényt fogok csinálni. Claim that you did not kill Madame. Nem öltem meg a csajt. When I left the room, Marie Capet was still alive. I understand. Please continue, Monsieur Eaton. De viszont véres vagyok, az not good. I tried the door handle to the hotel room, but it was closed. Why did you try to open the Na most kíváncsi vagyok, hogy mit mond, mit talál Honestly, ki. I do not know, Monsieur le Président. I guess I was just curious if it would be opened. Na bazd meg. Please. Ez egy nagyon, azt mondtam, nem tudom miért nyitottam ki. Hát az nagyon jó. Then I opened the door. Jó, hát akkor menjünk. Then I opened the elevator grate. Later, I took the elevator to the ground floor. Oké. Biztos az egyes szinten is van valami, de... Ezt rátok hagyom. Ez a játék, ez ilyen titokvadász. I threw a coin into the fountain of the hotel lobby. Later, I opened the door and walked out into the street. Kijöttem. Igen. Jó, ezek meg is ölnek. Figyelj. I entered the Café de Paris cafeteria. I wanted to drink some. Jó. Monsieur Eaton, why did you walk into the same cafe Miért mentem be where you had ugyanabba? previously been attacked? Igen. I was hoping that this or similar rabble wouldn't be there anymore, and I would be able to drink wine peacefully. Nagyon akartam egy bort inni. Ez mekkora hülyeség. Jaj, ne. I tried to start the car, but it ran out of fuel. I already returned from the... For a moment, I admired the charms of Montmartre. I opened the door and entered my building. Nem tudok egyenesen menni. Ohó. Csá. In the hallway, I passed the neighbor who was coming out of the building. Hát You could telepo... have noticed the blood on my clothes, but it belonged to me,
not to the victim. It was the result of the bar fight. Ja, ez az izé miatt van, azért vagyok véres. I opened the inner door. Then I opened the elevator grate. Menjünk be a szomszédhoz. Mondjuk meg neki is, hogy verekedtünk. Nem? I opened the elevator grate. I knocked at Monsieur Brissot's door, and he called back after some time. Igen. Most mindent megcsinálok, amit csak lehet ebbe a játékba. I opened the door to the living room. Hello! Nem? Azért nem lehet vele beszélni, érted? Most ez hülyeség. Tehát ha megvernek, akkor miért nem tudom egyébként elmondani a szomszédnak? Then I used the stairs. I opened the door and entered my apartment. Igen. Ürödjünk le és aludjunk. Szerintem. Ez mi amúgy? Van liftem. Mert? I opened the elevator. I entered out and washed off the blood. Na menjünk. És mi van akkor, ha nem vagyok véres? Then I used the stairs. Tényleg, tehát... Lehettem volna nem is véres. I opened the inner door. És I was aludjunk. tired after the banquet, so I immediately went to sleep. I was even too tired to undress. Is it all you want to testify, Monsieur Eaton? Ennyi, nem akarok Oui, Monsieur le többet. Président. And so I close the hearing. It is time to present your position. Na mondd el, mi van? Hogy állunk? Kíváncsi vagyok nagyon, hogy elítélnek-e most is, baszki, vagy nem. Szerintem most megtaláltunk, hát nem azt mondom, hogy minden, nyilván nem minden, de... Monsieur le Président, the accused tried to trick himself off the responsibility. Mi? He used cunning rhetoric, trying to hide more and more of his new lies. However, in view of the evidence presented by the Igen, egy csomó prosecution, bizonyítékot. I have no doubt that Alfred Eaton, defendant who appeared today before the court, murdered Marie Capet in Megöltem. cold blood. Please, let the High Court not be deceived by Anyádat. tearful stories about a Hát ez még mindig azt mondja, hogy én citizen öltem of the meg. country who gained his success with hard work, and which Marie Capet so cleverly tried to destroy. It was the accused who destroyed the life of a poor girl and her family with full Kap premeditation. már be. Ez köcsög. And what did that poor girl Mi az, hogy mit tett az a szegény ehhez? Az a büdös kurva leütött. She was searching for a better life and was employed as a maid in the same building. Igen, de hát most holnap valami motoros találkozón kell sörpart pakolni, szóval oda megyek csak. According to the prosecution, the accused is guilty. Bűnös vagyok. Therefore, Ez vicc. I apply for recognition of Alfred Eaton, defendant who appeared today before the court, guilty of all Mi az, hogy charges bűnös vagyok against minden him felhozott and for vádba? imposition of the death penalty by beheading on the guillotine. Kap be. Monsieur le Président, Monsieur Prosecutor used a lot of high Na, védjél meg, haver. However, during the preparation of indictment, he made many... Igen, kurva sok hibát követett el. As to the hotel room, my client had never rented a room in the Caucasus Hotel. The guest book was falsified, and the clerk made a false statement. As to the alleged attempt to use the torture device on the victim, my client did not intend to use his interrogation device, which the prosecutor describes as a torture machine, neither on Marie Capet nor on anyone else. This is Igen. indicated by the letter sent by my client to the Ministère de la Justice with a proposal of a lawful use of the equipment to serve the Most law ez megvéd as minket? well as society.
The journal of Alfred Eaton clearly proves it, where he writes that he does not intend to use his device against honest, innocent people. It is important to emphasize the relationship of Marie Capet and my client. According to the testimony of the victim's parents, she felt a deep resentment and contempt, both for my customer and for his work and success. It is confirmed by Madame Capet's Álmos amúgy. which was Jó, created. te keljünk bele. Aztán dönts el a bíró, mert bazzeg. Én megtettem mindent, nekem tőle mennyire futotta? Már 2 levél van? Aha. Nem olvassuk el, olvassuk el. Azt. Your father and I are praying for you, and we believe that the court will be merciful. Maman et papa. Azt mondta, hogy remélik, hogy... Postscriptum. Papa is sorry that it did not work as he had planned. Mi? Na, kíváncsi vagyok. Hogy dönt a bíró? The court is ready to announce the verdict. Hát szerintem fel kell mentsenek. The verdict on behalf of the République Française. The court, as present, hereby finds that Alfred Eaton, accused of murdering Marie Capet, is guilty of the charges against him. Mi az, hogy bűnös vagyok? Sentences the accused for life. Mi? Na várjatok. Most nem fejeztek le. Faszal, csak életem végéigben megyek a börtönbe. Faszom. Life imprisonment. Hát igen. Be vagyok börtönözve. Itt a vége. Na jó, gyerekek, ennyi volt ez a játék, a Bohemian Killing. Érdekes amúgy, nem rossz. Úgy értem, hogy tehát most nyilván neki menni még egyszer, csak már este van, hogy kéne azt megcsinálni, ezek, hogy felmentsenek. Érdekes, nagyon érdekes az ötlet, és nem is egy rossz ötlet amúgy ez. De úgy szerintem ez a befejezés, bazdmeg, még szarabb volt. Most megkönyörültek rajta, hogy nem fejeztek le, bazdmeg. Hát inkább halljak meg, mint hogy egész életemet egy börtönbe töltsem, geci, nem? Na mindegy. Köszönöm szépen a figyelmet, aztán Catigern voltam. Holnap majd jövök. Szerintem, mondom, Uncharted-ezni fogunk, mert... Már amúgy szerintem nincs sok belőle hátra, úgy értem, hogy még vagy 2 live-en 8 óra játék, mert hát az elég durva, igen. Na jól van. Köszönöm szépen a figyelmet, és sziasztok, sziasztok.